Jaj. Ne félj tőle, nem morog. Úgy, pálkák is. Milyen nagyon szemes. De aranyos, és nézd. Jaj. Ezt egy kicsit megkaptam. Na, a tényében mindenki Yes, ez megjött anya. Várj, ne bánsz, ne, bocsival előttünk fotót. Fotódj le. Megvan. Nem nagyon látszik, de látszik szép. De... Még egyszer, még egyszer. Mit csinál? Ez nagyon barátkozós. Vissza. Ja, aranyos vagy az anyád úr. Így aranyos. Megcsináljuk a szárnyát is. Úgy, nézd. Hogy szerint?